amikor 1914 nyarán a gyilkos terrorista lövései Szarajevóban eldördültek, még senki sem gondolta, hogy azok a lövések 4 évig fognak visszhangzani Európa különböző csataterein, addig soha nem látott pusztulást és halált okozva. A háborút még szörnyűbb és igazságtalanabb békediktátumok követték. Amikor Párizs környékén nyilvánosságra hozták ezeket, nem egy német, magyar vagy török katonatiszt kiáltott így föl, hanem egy francia tábornok. Uraim, ez nem békekötés, csak egy 20 évre meghozott fegyverszünet. Kedves bátyám, úgy megszoktam már a lövészárkot, hogy soha el nem felejtem Kolozsvárt. Amikor Kolozsváron, a Mátyás király téren, ott, a főtéri templom előtt, Majlád Gusztáv püspök és a parancsnok úr elbúcsúztatta az ezredet, elindultunk. Elindultunk, és amikor lekanyarodtunk a főtérről, végigmentünk a Veselényi úton, majd a Szamos hídon keresztül, a Ferenc József úton, egyenesen a vasútállomásra. Egy ideig diákjaim elkísértek és integettek, hiszen tudod, évek óta egyetemi vívómesterként és tornatanárként dolgoztam Kolozsvárott. A vasútállomáson jókora tömeg volt. Bakák, családtagjaik, vagy egyszerűen csak olyan emberek, akik kijöttek búcsúztatni a katonákat. Hosszú gőzösök álltak. És ahogy a kaloteszegi fiúk énekelték, Kolozsváron, a vasútállomáson áll egy gőzös, áll a harmadik vágányon. A gőzösnek hejdefüstös a kéménye, ahol visznek engem az orosz határszélre. Oda is vittek minket, bár nem egyenesen. Elindult velünk a gőzös, az a füstös, és először végigmentünk a kalotaszegen. Újra láthattam jellegzetes templomait, dombok közt elbúvó falvait. Báfi Hunyadon megállt a vonat, hogy új bakák üljenek fölre el. Majd tovább mentünk. Tovább mentünk, és láttuk a Vigyázó hegyet, és a Sebeskörös völgyében megpillantottam Fekete tót. Ott, ahol azokat a híres vásárokat szokták szervezni. Majd átkeltünk a hegyeken, és távolban föltűnt Nagyvárad. Nagyvárad, Szent László városa. Szent László városa, és itt bizony eszembe jutott, hogy eleink, mikor csatába indultak, így fohászkodtak. Szent László, segíts minket, vezess minket. Utána folytattuk az útunkat, immár síkvidéken, és föltűnt a kálvinista Róma Debrecen. Mert Debrecen után Nyíregyháza következett. Nyíregyháza, majd utána ismét föltüneresztek a hegyek, és vonatunk egyenesen Kassára vitt minket. Kassa, hiszen hasonló város ez, mint Kolozsvár. Mikor kirukkoltunk, szabadságot kaptunk, főleg a tisztek. Én, mint zászlós, sem a tisztekhez, sem a bakákhoz nem tartozom, bár inkább a tisztekhez, hiszen a tisztekkel együtt étkezünk, és szabját is viselhetünk a derekunkon. Aztán egy napon elindult a vonatunk, és föltüneveztek újra a hegyek. A hegyek, a Kárpátok, amelyek úgy ülelik körbe hazánkat, mint egy várfal,
mint egy várfal, ami védi, oltalmazza a bentlakókat. A gőzösök küszködtek a hegyjel. Majd amikor újból lefelé ereszkedtünk, dimbes, dombos, síkvidék terült elénk. Immár messziről nézve csupán térkép volt számomra e táj. Hamarosan azonban véres térkép. Hiszen tisztek fogadtak minket egy dombtetőn, távcsővel kémlelték a távolt, kelet felé nézett mindegyik, és amerre mutogatott, ott lakult valahol a távolban a moszka. Az ágyülövéseket is hallattuk. És ahogy közeledtünk a fronthoz, egyre inkább hallatszottak az ágyülövések, és egyre szaporodtak a visszafelé jövő vonatok sebesültekkel. Majd egy nap elérkeztünk egész közel már a harcokhoz, és kirukkoltunk a vonatból. Ó, nagy hűhóval jár egy ilyen kipakolás, hiszen mindent ki kellett szedni azokból a vagonokból, amelyek már hetek óta valóban otthonunká vált. És aztán menetoszlopba fejlődtünk, Kiki a saját csapatával indult, és elértük azt a helyet, ahol már csak éjjel lehetett menni, és csak vigyázva. Tilos volt már a hangos beszéd is. És egy nap így érkeztünk meg a saját lövészárkunkba. Az élet itt a lövészárokban igen változatos. Őrült kapkodások és végtelen várakozások követik egymást. Olvastam hajdanán valamilyen könyvbe, nem emlékszem már pontosan, hogy miben, de egy kínai tudós írta, hogy a háború valójában ebből áll. Őrült kapkodások és vég nélküli várakozások sorozata. Tudod, bátyám, mint vívómester, és mint utazó ember, sok mindenkitől tanultam. Vívómesteri és különböző fegyverekben való jártasságomat itt aztán kamatoztathatom. A fiatal bakákat tanítom mindenfélére. Hiszen tudod, még nagybudafalvi Vermes Lajostól is tanultam, meg Bigfalvitól, aki huszártiszt is volt, meg egyszer még Fuchs Jenővel is vívtam, aval a pesti fenegyerekkel, aki még az olimpián is képviselte Magyarországot. No, itt aztán volt itt tanítani. Fegyver is volt bőven. A mi osztrák-magyar szabjáinknál, szúronyainknál voltak jobb és voltak rosszabb fegyverek is. A német bajtársak Mauser puskájának a szúronya hosszabb, akár rövid karként is használható. Amit igen kedveltem, az a kozákok kindzsalja volt. Tudod, bátyám, az egy 40 centi körüli, kétélű, enyhén ívelt pengéjű, kaukázusi tör, vagy kard, ha úgy tetszik. Igen hasznos. Kedvelték is a fiúk, hiszen többféleképpen lehet használni. De amit igazán mindannyian megkedveltünk, azok a rohamfokosok voltak. Hallottam, a nagypál tábornok úr, a 40. Honvéd gyaloghadosztály parancsnoka 1915 őszén mintadarabokat gyártottatott le a hadsereggel, és aztán felszereltek különböző ezreneket. A pécsi 80. gyalogdandárnak a 40. Honvéd gyalog hadtestét egyenesen fokosos bakáknak hívták, és még sapka jelvényükön is fokos volt látható. Toporóc és Reránce térségében bizony megszorongatták a muszkákat. Azt jó ez a fokos, rohanfokos, lövészárokfokos, sokféleképpen hívjuk, hiszen a szűk lövészárokban jobban lehet vele harcolni, mint a hosszú szúronyos puskával. Döfés lehet védeni, szabjavágás lehet védeni, majd ügyes pengekötéssel, hárítással könnyen lehet végezni az ellenséggel, és tovább lehet menni. Ügyes ember kezében félelmetes fegyver a fokos. Sokan otthonról hozták magukkal. Emlékszem még, bátyám, egyszer, amikor a Kunságba jártam, hallottam az ottani legényektől, szétkozódásképp, széthányom köztetek a kálvinista keresztet. Bizony azt jelentette, hogy szétütök a fokossal köztetek. Mifelénk Erdélyben
pedig úgy becézik a jóféle fokos baltát, hogy nyele a kutyának, vasa a gazdájának. Hát ki jutott a vasa a muszkának? Bizony kemény harcok voltak Limanovánál, Görlicénél, Jaroszlávicénél, a hágoknál is. Most már szerencsére egyre távolodik a magyar határtól a front. A görlicei áttörés sikerült. Ebben igen sokat segítettek a német bajtársak Erich von Falkenhayn gyalogsági tábornok vezényletével. A Mackensen hadsereg csoport is ott volt. Aztán lassan-lassan elértük Varsót is. Becsülöm a német bakákat, hiszen igazi jó bajtársak. És ugyancsak segítettek rajtunk, hogy végre a kozákok átadták kardjaikat nekünk. Képzeld, kedves bátyám, földieimmel is találkoztam itten. Az egyik, hiszen jól ismered te is, Mádespák Viktor, az a híres vadász. Huszároknál tiszt, ő is itt teljesít szolgálatot. És ott találkoztunk, amikor mindkettőnket a parancsnokságra hívtak, hogy most már idő lenne szabadságra mennünk. Talán egy vonattal fogunk hazamenni Erdélybe. Amiközben várakoztunk, szó esett régi vadászatokról, otthoni vadászatokról az erdélyi hegyekben. Bizony, jó lenne, ha vele utaznék vissza. Lenne, miről beszélgessünk a hosszú úton. Hazai földről írok mostan, bátyám. Hazai földről, az Úzvölgyéből. Azaz, a magyarósi tetőről. Nagy csata volt itt pár napja, de most már az utolsó ellenséges csapatot is kiűztük Erdélyből. No, de csak szép sorjában. Mikor Galíciából hazaindultunk, mindannyian örvendeztünk, és elsoroltuk, hogy mi mindent fogunk csinálni az egy hónapos szabadság alatt. Kolozsváron néhány napra megálltam, sétáltam egyet a sétatéren, átcsorogtam a főtéren, és természetesen megnéztem Mátyás király szülőházát. Vasárnap volt, este felé, és villámcsapásként ért a hír, hogy a királyi Románia megtámadta hazánkat. Vasárnap este, 9 óra előtt. Természetesen mindannyian rögtön a parancsnokságra siettünk, és érdeklődtünk, hogy mi a teendő. Mi a teendő? Nagyszebenbe irányítottak, és ottan a cseh parancsnok, ha rajta múlt volna, visszavezényeltek volna minket a keleti frontra. Ott találkoztam ismét Mádespák Viktorral, és szerencsére a megérkező német csapatok parancsnoka, valamint arctábornok, amikor meghallotta, hogy mi helybéliek vagyunk, nyelv és terepismerettel rendelkezünk, úgy döntöttek, hogy nem irányítanak vissza minket a keleti harctérre, hanem itt maradunk, hazánk területén harcolni, hazánkért. Én az erdélyi portyázó különítmény tagja lettem. Igazi, nekem való feladat. Sapka jelvényünk egy szabjás hiúz, mások szerint tigris, aki hegyeken lépdel, előtte a Szent Korona és szabjáját a feje fölé emeli. Kedvemre való ez a jelvény. Feladatunk felderítés, fogolyszerzés, az ellenség nyugtalanítása volt. Hegyi ösvényeken, vadcsapásokon kerültünk az ellenség oldalába és hátába. Legtöbbször éjjel ütöttünk le rájuk. Nagy hasznát vettem a vadászatokon szerzett ismereteimnek és helyismeretemnek. A karabély mellett használtunk vadászpuskát, rohamkést, rohamfokost, különféle szabjákat. Sokat mozogtunk és harcoltunk. Most nem kellett a lövészárokban kucorogni. Rövid háború volt, de eredményes. A lakosság, amerre jártunk, mindenütt örömmel fogadott. Hogy is ne, hiszen magyar katonák érkeztek újra hozzájuk. Hallottam, hogy Mádespák csapata decemberben bevonult az ellenség fővárosába is. Bizony, ezt a háborút megnyertük. Kedves bátyám, újból a lövészárokban vagyunk, ismét idegenben, de immár olasz földön.
Hosszú utazás volt idáig. Amiután elindultunk Erdélyből, és kijöttünk a síkságra, Szabadkán, azaz Szabadka mellett Palicson töltöttünk el egy hosszabb időt, amíg bevártuk a többi egységet, akikkel aztán együtt indultunk Olaszországba. Palicson, ahol nagy budafalvi Vermes Lajos született, nagy fene gyerek volt az ő idejében. Ugyanakkor hazafi, aki sokat tett a testedzés népszerűsítéséért. 1882-ben megnyerte a Budapest-Kassa közötti kerékpárversenyt, hogy akkor mondták, velocipédversenyt. Aszfaltozott biciklipályát épített a saját birtokán, itt Palicson. Tőle is tanultam vívni, ahogy Bajsai Vojnics Bélától és Herceg Ferenctől is, hiszen ő is a térség szülötte. Versenyen született, és 1886-ban híres párbajt vívott itten egy huszártiszttel, amit megnyert. De mik voltak azok a békebeli párbajok a mai háborúhoz képest? Lőnek ránk az olaszok, nehéz ágyútól kezdve egészen gépfegyverik. Bőven van nekik. Bőven van lőszerük, és bevetették ellenünk azt az új fegyvert is, amit harci gáznak hívnak. Túlerőben vannak mindig. Nagyjából 500 ezer olasz áll szembe 200 ezer osztrák-magyar bakával. Mondd csak, bátyám, miért van az, hogy a magyar baka van az első vonalban mindenütt, ahol veszélyes? Miért van az, bátyám, hogy a cseh hadtáposok nem hozzák utánunk az ebédünket se, sokszor kiöntik az útmenti árokba, mert hát ahogy közelednek a frontvonalhoz, ott lőnek. Miért magyar vér hull mindenütt? Itt is inkább Ausztria és Tirol védelmére vagyunk, nem pedig Magyarország védelmére. Caporettónál ugyan áttörtük a frontot, de nem sokáig tartott az előre nyomulásunk. A rossz időjárás mellett rossz volt az utánpótlás is. Ennek ellenére becsülettel harcolunk, bátyám. De a rubrika hősök ott hátul mit tesznek a hazáért? Kedves bátyám, rég nem írtam neked, de igen hosszú utat tettem meg azóta. Tehát meg sem kaptad utolsó lapomat, tehát ezt sem kapod meg soha. De azért írok, és járom az utam. És mindannyian, akik nem tettük le a fegyvert. Nem tettük le, amikor gyalázatos módon majd 400 ezer magyar és osztrák bakával letétették még 18. november 3-án, 13 óra 20 perckor. Pedig a fegyverszünet csak 4-én, 15 órakor lépett érvénybe. Ezt kihasználván angol és olasz csapatok egy nap alatt több mint 400 ezer harcedzett, frontot próbált bajtársunkat ejtették fogjul. Vajon kész akarva juttatták őket idegen fogságba? Mély szükség lett volna rájuk a hazahatárain. Néhányan azonban nem tettük le a fegyvert. Összegyűltünk és elindultunk hazafelé. Csatlakoztunk Ratopil Károly ezredéhez. 1918. november 17-én Nagyváradra teljes rendben vonultunk be, fegyverzetben. Az állomás előtt fogadott a polgármester, a katolikus és a református püspök. Ratopil Károly felajánlotta szolgálatait Károlynak, de az elutasította és nem tartott rá igényt. Harcra kész, honvédekre, akik készek a hazavédelmére, amikor körös körül ugrásra készen az ellenség? Mondd, bátyám, ki vagy mi az az ember? Őrült vagy hazáruló? Aztán kommunista agitátorok lepték el a laktanyát, és világbékéről, nagyhatalmak jóindulatáról, internacionalizmusról adováltak össze-vissza mindent. Az ezred pedig felbomlott. Az ellenség pedig benyomult a szülőföldünkre. Székelyföld elsőként került idegen megszállás alá. Verbőci Kálmán még egyszer megvédte Kolozsvárt, és Zágoni István parancsnok kezdte megszervezni a székelybakákat, akik nem tették le a fegyvert. Még most sem. Székely zászlóhajnak hívtak akkor minket. Aztán a Brassói 24-es, Marosvásárhelyi 22-es, Szebeni 23-as, Dési 31-es, Udvarhelyi 82-es és a Kolozsvári 21-es gyalogezred katonáiból, vagyis azokból, akik megmaradtak belőlük, megalakult Kolozsváron a székely hadosztály. Kolozsváron, ahonnan 14 nyarán elindultam.
ott, ahol vívni tanítottam a fiatalokat. Remélem, ügyes harcossá, edzett emberekké válnak, és hazafivá. Mert most is igazak Petőfi szavai, sehonnai bitangember, az, aki nem mer fegyvert fogni a hazáért. Folyamatosan harcolva vonultunk nyugat fele. Budapestről nem kaptunk segítséget, csak utasítást. Tiltakozás mellett vonuljunk vissza. Meg hasonló más badalságokat. Pedig Színérváj alján 80 székely két ellenséges ezredet állított meg. A csúcsai és sebesvári magaslatokon még ellentámadást is végrehajtottunk. Aztán a vörösök hátba támadtak, és feladták Nagy Károlyt. A nemzetközi dandár valóban rablóbanda. Fosztogatásától mi védtük meg a debrecenieket. Aztán újból hátba támadtak. Pedig már nem Székelyföldet, Erdélyt, Parciumot védtük, hanem Nyírbaktán voltunk. A sereg egy része, hogy elkerülje a két ellenség között a pusztulást, beszüntette a harcot. Úgy 3000-en azonban nem tettük le a fegyvert. Harcolva és bujkálva saját hazánkban váltuk bujdosokká, nyár végére eljutottunk a Dunántúlra. Hallottuk, hogy egy tekintélyes parancsnok Siófokon maga köré gyűjti a hazáért tenni kész és harcolni akaró katonákat. Szeptember 16-án megérkeztünk Siófokra. Bátyám, mi, akik soha nem tettük le a fegyvert. A történelmi Magyarország, ameddig állt, lét és jogbiztonságot adott az itt lakó magyaroknak és nem magyaroknak egyaránt. A magyar hadak sokszor nem csak Magyarországot, hanem egész Európát védték. Éppen ezért helyén való a Kárpát-medencében a köszönés. Jó napot kívánok! Grüß Gott! Buona ziua! Dobri gen! És nem helyén való, hogy az itt lakó népek sorsáról messzi fővárosokban döntsenek, Párizsban vagy Brüsszelben. Ameddig a Kárpát-medencében élő őshonos magyar kisebbség meg nem kapja az őket megillető jogokat, addig az 1914 nyarán kiásott lövészárkok nincsenek betemetve.